Hello! Azt hittem, hogy így be... Úzz, kaka! Mondtad, hogy kaka egy... Kaka... Húzás. Azzal. Mit kempelnek itt fönn? Hát igen. Nem áll, de ez a Vlisek egyet lő, azt eltalál. Vére tették. A VP-vel? Itt vannak Anti, hova mentek? Vlisek. Mentünk mennek B-re. Sétálni. Ja, én... Levi a Bosch. Ilyen Bosch. De A mi? bossnak Nem is a fejére lőttél, bro. Nehogy nem a fejére lőttél. Gyerünk! Én ezt nem láttam, mondjuk azt Levi. Osztok! Hallod, egy gránát, hogy sebzett belém 78-at? Megölöm. Megállom el ezt a csicskát. 18 HP-n Mi van. az, hogy nem lő a fegyverem? Isten színű. Azt mondom, Getty. Akkor azért van ilyen ember. Ott Meg vannak. a kokalnak van a legnagyobb X-Tatik! Az az X-Tatik! Amadeus. Legalább van egy segítségem. Kaka plusz Amadeus. Fish, utalj már nekem egy kis kaját. Jó, így itt forrend. Mutatj már egy kicsit. Mindig meghalok ott, mert mindig repül a gránát, arra megy, szerintem. mindenki Aha. oda megy. Gyertek már arra. Én hátba támadom őket. Hát kurva gyorsan. Hát jó van, nem tudok gyorsabban menni. Én is hátba támadom. Gyertek. Palaszban vannak? Jó, most érted, egyikre rálövök és 80 lő vissza. Ezt nem hiszem el, hogy akkor... Hát, Bulint! Arra lehet! Bulint! Egy HP-s. Egy HP-s. Jó, töltsé újra. No, Kaka. Alattad. full box, gyerünk! van HP. Mit csinálsz? Hülye, belenézzel, basszak. Ugye? Ezt a pancser. Előtted, előre. Szép! Szép. És én is belesebeztem. Jó, dobáld. Mi dobál, de? Hát fogadjunk most B-re menni. Itt vagy, koma. Anyába te. Bos. Itt vannak megint. Meg minden is van egy pár ember. Mindenre is figyelj. Palaszban senki nincs. Szép. Volvo. Nyomod Volvo. Minden. Jézusom. Na. Kaka. Hát majd. Szarokat én még nem láttam amúgy. Bulító! Palasz. Minden egy. Nem már! Ó, ez a Muri! most Ugrik és megölt engem a eltalál. pocs. Lászényünk tánya. Megölt a szarrakás megölt. Gyerünk, Arrakás. Hol van az ákám? Nagy szerencséje van mindig. Vegyél egy alkát, nyernünk kell. Ez nem is válasz. PGT Team Vámos srác. Na. Fülvette a bombácskát. Korogásom, nagyon ilyes vagyok. Orripasát. Kaka! A Minimax, az nagyon tryhard név volt. Tryhard. Az nagyon az volt. Levantapolok oda. Húha! Ez egy jó és ez nem mond majdnem csal. Egyből már Amedus vagyunk. Beta Az egy rohadt geci. Nem hiszem, Amedus ez kaka Beta megölt, Macu. pedig egy csomót belesebeztem. Aljunk már rám, Valna. és oda azt Új húzzuk. után. CSGO. Szerintetek kaka milyen izé? Milyen kaka lehet? Nagy barna. Egy monster. Nagy Brown, erre hagyd, hogy ne trájjon meg. Na, Big Monster. Azaz, Nézd már itt leviszi, azt eltalálja. ott fent. Az igen? Az komoly. Ne csaljál, bulin. Hát, Na jó van, de az Amadeus, de fúj!
Jön rá. Jaj. Mi az Amadeus, de... Á, de az Amadeus. Nyoj. Nagyon ott vannak. Ezt a kakát meg akarom ölni. Aha. A Hú, profi szörnyű. gépe is fel Mi? idegesíti. De már megint ez a QH XT fervöz meg. Gyerünk Volvo, indulj be. Ti nem hal meg. Volvo, bele is nézett azzal a Á, lendületbe. Volvo, nem hiszem el. Hát, Kurva anyádat a picsot. Meneküljünk. nem. De szerintem a tuti vannak. Inkó gyere. De szeretnék párba lenni. Amadeus már megint. Mi volt az? Gyerünk, Lidl. Beszartam tőle. Nincsen palaszba senki. De szeretnék párba lenni. Bén vannak? És benne Nem tudom. lenni. Akkor Jumbo, jaj. De Hol vannak az emberek? Ez a kakabasszus megkerült az egész mapel. El a dezertes Volvo, mi nem jó helyen vagyunk. Mint a mondja is vele. Mik ezek a Lehet nem a botfacák? legjobb helyen Jó, vagy. kirándultunk egyet, nem gondolod? Alkan kell lenni ilyenkor, mert nem Lesznek a ne hallják CT-n. meg. Egy CT-n van. Hát Volvo. Magyarul beszélj már, ne CT-zi. Fónunkon. Várjál. Már megint. Te izé... Nem is az, nem bazd zavar, hogy meg. bém volt a bomba. Azaz, Az jó volt. még Hát hogy megy ez az alkán? Hát ez egy szar. Mi a kísérlet? Üdös szarok. De hát már belelőttem, hát már ezt nem hiszem de el, mi hogy a még Amadeus basszus? Mercedes, hogy ennyi élete van. Csak szerintem csalnak Fish, ezt engedd el. De Ezek mit szedesz? Milyen? olyan, mint a spotos. Figyelj, Fish szerintem hagyjad. Nem éri meg. Arra rakták? Aha. A Volvo-t nézem, ő a egyik legkeményebb. Ja, Nagyon jó hely. De azt hiszi, hogy nem vagy itt. Volvo porrá égett. Nem égett forra. Nagyon jó vagy Volvo. Na, ez hogy nem halt meg? Ez jó sikerült Volvo. Nullos. Jó van, de amúgy direkt nem öltem. Hogy oda száradtak a falra a vér, vagy mi az ott barna? Öld már meg! Zsóbi ezen akad le, hogy barna a fal. Hát de nem, ilyen szutykok vannak a falon. Gyerünk. Meg lesz. Az meg volt. De amúgy el van. El van Easy. romolva a hackem. Gyertek Béra, itt van. Béra. Várjál, lenne Meg oszpó. is ölt. Kempeljünk be. Így, várja, itt nagyon nagy a baj. Még négyen vannak, és nem bírjuk őket legyőzni. Easy, Lidül itt easy. Ja, nyomják a tüzet. Van akám. Túl dobták. Minden bombámat Bőszegyék bedobok oda. Ez az. Még a csalit is dob már be. Összedjék a Azt már Menjünk oda. Jó, hogy körbe menjenek amúgy. Mit keres ez itt? Ez meg akart kerülni. Na majd Egy itt előre. Összedték a bombát. Itt alul van. Ó, mennyi füst. Sokat dohányoztak. Hát mindjárt meg fogok halni füstmérgezésbe. Tudod, nem is az ember öl meg. Mennyit segített? Easy. Tehát mi van ilyen izét, ilyen túlélő koma. Ez a komad, figyelj Jó csak. durva. Megváltoztak itt az életet. Kaka! Let's go. Kaka, Hát én innen elmegyek. kakás. Ki? Figyelj már, Nyugalom, minden dobok oda be. Minden dobok oda be, nyugi. Nyugi. És megáldottam őket egy 3 izébe. Túl sok helyre kellett Menjél. figyelni. kérdeztem, ott már lassan. változtatni kéne, azt kell mondani. Tudod mi idegesít föl? Ezek a profil. Hogy mindjárt amúgy át fogom rakni gyerünk. izére. Én is M4A4-re, mert van rá egy statrakos skinem. És lehozta! Tudják! Tényleg nyertünk valamit. Lehozta. Én bombom lehozom. De olyan jó elterelés lett. Nálad van a bomba, ide ne trappolj. Nem jött senki. Gyerünk, Passza. Lidül meg Megyek, egy várjál. egy ez az Lidl. Futok, várjál. Futok.
Pont engem fognak eltalálni. Én csak beleakadok mindenbe, mert olyan vállaim vannak. Jó. Nyugit, megölök mindenkit. Jó, csak plantelj. Plant. Már csak a kaka él. Már csak megöljük. Easy. Akár. Ha Ez- Balázs tolja neki. Ezt a Megöltem. annyit belelőttem, hogy a picsába nem tudom. Véletlenül megnyomtam a bal klik. Mit csináltok? Szurkolunk. Ez a te harcod, Levi. Tudom, kocsi csépert, na várjál. Ugye, hogy Biztatlak. fogok harcolni? Ez a te harcod. Harcolok, zombi, nem adom fel. De miért nem megyünk a másik irányba? Nem tudom, de... Várj, Levi maradjon itt. De nem, pont, hogy ne ő maradjon itt. Ez a Valami, gyere már! Gyere be! Tudod, mi lett volna az elmélet? Levi visszább megy, ti átmentek arra. Ők is átmennek arra. Várj, ide jövök. Ide. Azt szerintem számítottak ránk. És oda dobom. Lehet, nem úgy működik. Ahogy igen. Ez jó lett. Jó szmók lett. Hallod? Azariát megöltem. Várj, dobuk be ilyen villanót. Jó. Még egyet, várj, még egyet. Kettőt is dobtam, biztos megvakuljanak. Ott van! De bazd meg! Egy konnektor... Vízsi távolra nem a legjobb. Bunint CT-n van. Tudom. Lentej. Ja, nem is látom. Mennyi, annyi. Kerüld meg! Ja, nincs is hang a játékunk kb. A lövéseket hallom. Igen. Vagy, De nincs. vagy lehet már nem ide kell jönni, várj, mert nem is emlékszem. Ide jövök. Már nem Várj, ezt kell. megnézem az én. Arrébb bent a pálya. De csönd már, bazd meg, itt jönnek a izébe. Eldobom. Ez egy jó. Kurva anyját. De nem is, jönnek ilyen, mögött, nem is oda be. dobtam. De jól sikerült. Jó, De! Ketten! Gyere! Ezt pofázom. Úgy utálom, hogy ilyen tagadt foka karakter. Petix lehozza. Most se tudja, hol van. Nem tudom, mert azt se tudom, merre nézek, hol vagyok. Itt Petix nem mondott komolyan. Én is sikerültem. Hát ez már vagy 10-szer megölt a meccsbe. Jó, akkor nem midre megyünk, sziasztok. Hát. Én is úgy gondolom. De Hang nélkül Pisike! játszotok. Vagy Viliszleke. Vliszek. Vliszek. De Bére soha nem jönnek. Na, most rakjad le, ne nézelődjél, rakjad. Ha egyik ott van a boltnál. Nem Királykukat. bolt, nem tudom mi az. De hogy lehet ilyen gyorsan lereagálni, hogy én ott vagyok? Hogy lehet így lőni? Nem Hát már szerintem egyből, úgy, bazd hogy meg, már az a baj, tudja, hogy egyből hol tudta. lehetnek az emberek, és akkor megnéz. Ezt nem bírja. És De nincs az is a baj. hatástalanítója, Ja. nincsen. Ó, de Jelentettem. szeretem! Wallhack. De megvan, figyeld meg, tuti meg le. Nem láttad azt a füstöt? Az csak hallucináció. Jó, figyelj, ott kempeljé, baszki. Jön, Kempenek. jön. Hagyj jöjjön. Jön. Sok szeretettel várom. Egy fejpukkantással. Mögötted jön. Mi az, hogy De mögöttem? nem. Gyerünk a Volvo. Gyerünk, menjél. Mi? Vigyázz, Volvo. Gyerünk. Menjél. Gyerünk, Volvo. Menjél. Ott a Bére. Azaz. Lehozom. Gyerünk. Jutok. 3v3. AVP. Maradj egy helybe. Fudás! Nem már! De hogy lőnek? Menjél arra. Tedd le az bújjába! Gyorsan már! Ez jó volt! Legalább Nyugi. nyomjad. Nyomom. Gyere. Bújj el! Ezek egymást Nyugi. lövik, ezek a Nyugi, hülyék. meg lesz. Nyugi, bújj el! Ne nyugtass engem. Nagyon stresszbe vagyok.
onnan. Ne! Mit csinál ő? Hát hol a Honnan? kökömben van? Hát ki se látszott. Írta, hogy fal mögül. Ez mit csinál? Adjam át a nyereséget. Táncol ez a hülye. Ez Ez mit egy- csinál? Nem. Vissza fog jönni. De szegény visleket miért kell megölni amúgy? Be neki fönn. Hát igen. Nem áll, de ez a vlisek egyet lő, azt eltalál. Most hozzuk már vissza a Túl sok bajra. sebzés okozásáért. Jó van! Jó, azt tedd le, tedd le. Gyerünk! Tedd le! Zöld! Levi, tedd Csinál. le. Sárga! Meg fogsz halni! Ne, Lidül! Ne! Vissza meg! De hogy lehetek ekkora egy fos? Azt tudtam, mit nyomok. Olyan rohadt éhes vagyok. De menj, Levi! Hova mész? Menj vissza! Fú, nagyon ki vagyok mágedve, már picsám is be van izzadva. Nekem is. Baj, nekem is, mert én bőrszéken ülök. Én antik, Jó. Nekem már rohad a székem. Pamut Ja. szövetszék. antik széken ülök. Ez ilyen 1800-as évekből faló széken ülök. Amadeus! Megnyerik! Már! Megnyerik! Easy. Megnyerik! Ez megvan! Peti, gugógassák, gugógassák. Easy. Kaka. Olyan fejes, lefúrtam neki, hogy megemlegeti. 2v1, ezt már majd csak lehozzuk. Egyik az alm van. 2v. V1. 2v4. Az egyik az alm van. Mennyi? De mit bíztatsz ennyire? Tedd le, mint tedd le. Mert ilyen... bátorítót mesél. Vagyok mögötted. Ugye rá... Nem, mit felől jön, mit felől jön, mit felől jön. Egyet megöltem. Itt felől jön, ott van. Jönnek már X-et. Jó! Írjad, hogy írjad! Már jön egy... Ah, Ne, Amadeus megölte. Ne, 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 és ne, ne, ezzel a engedj már pisztolyos vissza. sotival. Pisztolyos soti. Öcsi. Jó! Double kill! Double kill. Az nekem Nagyon valami szeret. 3 dupla killem van. Én ezt nem bírom. Mi az Egy is? villámba. De még mindig nem én vagyok az utolsó, mert sebzésem több. Egy gyerek van. Ott megöltem az egyiket. Az Na Amadeus menjek. meg kell ölni. Amadeus egy... Jó, plant. Na most. Na, az egész jó füst lett. Jó, Vigyázz, megöltek. vigyázz, Figyelj, vigyázz. ott van. Let's go! Írjad az easy-t! Szép. Egyet. Halt is. Valaki hátra. Meg se ölt senki. Halt is. Ne! Menjünk 30 vissza hátra. Te. Jó. Komolyak vagyunk. Pistet bátorkodsz, vagy mi van veled? Na, mit Gyertek már csinálunk? vissza, le fog telni az idő. Jó, csak itt ez a izé. Bulint ad ide a bombát, én megoldom. Mit kell lennie valahol a gyereknek? Nem tudom, Lent. nagyon őriztes. Nincs. Megölt. Hol volt? Ott a osztályból is szoktak annál. Ja, Jó. Bindó. Úr, de miért? Nem? Bütös kaka. Kaka az ott lesz a bulint. Bulint ott a kaka, ott jön. De snoki. Ott van a konnektorba. Igen. Hol volt? Öld meg, azaz. Mindjárt kimásolom Menjél az ízit és segíteni a besztemelem. bulitónak. Jövök bulint. Ott van. Ott van, hatástalítja mindjárt. Balra bulintó. Ott van mögött. Na, úgyse lesz. Meneküljetek. Á, Levi. Gyerünk, le az amat. Azért visszahozzuk. Amikor csak lehet, hagyják magukat. Most adják, nem bírnak velünk mit csinálni. Majd. Mit És nála volt a bomba! Rajta. Akkor megvan, mi Azt az? mondnak, Meccs már. mit Megvan. keres ott? Gyere. Meg Hol volt az? felől. Hol a tökönbe van? CT spawn felől. Tessék, Jó. be volt kempelve. Írjad az easy-t. Döntetlen lesz, hogyha megnyerni. Hát de döntetlenre. Itt nincs senki, Levi. Rapás. Szép!
Hát erre nem hiszem, hogy számítottak. Hát nem.